Ezt a szervút nem látod, de amúgy. Na, go! Várjatok, hogy pakolják már el. Mindig mindenkinek nagyon fontos, hogy én akkor pillanat. Sanyó? És ez mennyit vesz? Akkor jó. De ha gondod újraindíthatod, mert aztán csomó duma van is az egész. Hát az nem baj. Meg ne fektesd be vele a lovat. Meg ne töröd vele az orra. Másik. Hajrá! Nem fikás. Gyerünk a romboló. Jégtövő Mátyás! Na, Adrien, egy utolsó, Mielőtt a kopból mielőtt Vesztünk, de bemegyünk az Anaconda barlangjába, vagy hova francba. Na így lovagolnak a hortiak! a pusztás répen most. Miska a romboló elől. Ez oda basztátok meg. Lassabban. Micsoda van előttünk? Bokor? Az meg baj! Ez a 2 méteres, 6 méteres nád nem vagy, csak egy bokor! Megtámadtak a moszkitók. Én meg pingottam. Azt a kurva! Mi? Hát kifele tartunk. Megszületett? Valaki csinálj egy csigózromdót, állj fel a lóhátához, nézzek ki, hogy van Csaba! Álljon föl, meg még ágaskodjunk, hogy kilássam. Megyünk. Látszik a bokorban 2 nagy nyúlfű! Látszik a bokorban Brecken korra! És látszik a bokorban! Mi történt elől? Lefejez a nád! Fűre nézzük ott! Itt nincs is fű, csak nád. Sejtik! Csumi! Gyertek! Klassz! Többiek? Na, ez jó volt. Így lovagolnak a vas. Igen. 6 méteres nádban. Mindenki rendben van? Igen, mert volt ott egy bokor. Berecki mindig jó kedv. Na, Jól érzem magam! az meg dinnye föld, nem?